Szerinted miért olyan népszerű a bicikli? Why do you think the bicycle is so popular? Mert két keréken visz, de közben az élet egyensúlyára tanít. Because it carries you on two wheels, but teaches you balance in life. Tudtad, hogy a biciklit már a 19. században feltalálták? Did you know that the bicycle was invented in the 19th century? Igen, és azóta is bizonyítja, hogy néha az egyszerű dolgok működnek a legjobban. Yes, and since then it proves that simple things often work best. Miért esik el minden kezdő biciklis legalább egyszer? Why does every beginner cyclist fall at least once? Mert az élet nem ad egyensúlyt tanulás nélkül, de minden esés egy lépés előre. Because life does not give balance without learning, but every fall is a step forward. Szerinted a biciklizés sport vagy közlekedés? Do you think cycling is a sport or transportation? Attól függ, hogy sietsz a boltba vagy menekülsz az eső elől. It depends on whether you are rushing to the store or escaping the rain. Mi a legnagyobb előnye a biciklinek? What is the biggest advantage of a bicycle? Nem kér benzint, csak egy kis energiát és jókedvet. It does not ask for fuel, only a little energy and a good mood. És mi a legnagyobb hátránya? And what is the biggest disadvantage? Hogy nem tudsz vele pizzát enni anélkül, hogy ne lenne veszélyes. That you cannot eat pizza on it without it becoming dangerous. Miért mondják, hogy a biciklizés szabadság? Why do they say cycling is freedom? Mert bárhova eljuthatsz, és közben a szél is a barátoddá válik. Because you can go anywhere, and the wind becomes your friend. Szerinted a bicikli boldogabbá tesz? Do you think a bicycle makes you happier? Igen, mert tekerés közben nem tudsz egyszerre aggódni és mosolyogni, és általában a mosoly győz. Yes, because while pedaling you cannot worry and smile at the same time, and usually the smile wins. Mit tanulhatunk a biciklitől az életben? What can we learn from the bicycle in life? Hogyha megállsz, könnyen felborulsz, de ha haladsz, egyensúlyban maradsz. That if you stop, you easily fall, but if you keep moving, you stay balanced. És mi a legfontosabb szabály biciklizés közben? And what is the most important rule while cycling? Nézz előre, ne csak lefelé, mert az életben is arra mész, amerre nézel. Look forward, not only down, because in life you go where you look.